Köszöntöm Önöket, ez a Revita televíziós sportmagazinjának harmadik kiadása. Műsorunkban igyekszünk olyan témákat feldolgozni, melyek híradós tudósításaink közé nem férnek be, esetleg több boncolgatást igényelnek. Mai adásunkban elsőként kispályás focival foglalkozunk. A városi első osztályban az Unicentrál ugyanis 8-5-re megverte a listavezető Vellis Kameleont, a Csőlavinából pedig éllovas lett, hiszen 7-3-ra legyőzte a Szenningert. Kancsó, szenzációs győzelmet arattatok az ellen, a Vellis Kameleon ellen, aki múlt héten a bajnoki címvédőt 10-2-re alázta. Milyen volt belülről a meccs? Igen, és most első helyről várta a mérkőzést. Mi meg a hetedikre, úgyhogy hála Isten, most nekünk minden összejött. Igaz, az első fél időben még vezetett a Kameleon, de hála Isten tudtunk fordítani. Mondhatjuk azt, hogy a te beállásod meghozta a gyümölcsét? Nem, ez most csapatmunka volt. Szerintem most a csapat volt nagyon jó. Hogyan tovább? Mekkora lelki pluszt adhat mondjuk egy ilyen győzelem? Hát megyünk. Mi dobogóért szeretnénk harcolni nyáron. Vagytok így egy néhányan? De én úgy érzem, hogy azért a csapatom elég erős ahhoz, hogy odaérjen a harmadik helyre. Az eddigi mérkőzéseken 6-szor nyertünk és van 2 döntetlenünk. A csapat az tulajdonképpen rutinos, úgymond játékosokból áll, akik magasabb osztályban is játszottak. Elég, ha csak a Vince Ottót említem, vagy éppen a Crash Sharpit. Úgyhogy egy jó szellemű társaság. Én most, nekem ez az első szezonom, ugyanis az előző szezon végén egy pár meccsen már játszhattam, ugye akkor töltöttem be a 35. életévemet, úgyhogy most már ebben a szezonban, most már az elejétől végéig úgy néz ki, hogy a csapat hasznára tudok lenni, legalábbis remélem. Mit vársz a mai találkozótól? Hát most nézem az ellenfelet, nem tudtam, kivel játszunk, ilyenkor tudom meg mindig, csak hát úgy nézem, ők is már régóta együtt játszanak, hiszen egy-kétszer játszottunk ellenük, még különböző teremtornákon. Hát egy természetesen győzelmet várok, lehet, majd meglátjuk, hogy sikerül. Germán gólok, mint a Megye 1-ben. Hát bízom benne, hogy lesznek. Kispályás foci után tollaslabda, a hétvégén ugyanis Győr adott otthont a harmadosztályú csapatbajnokságnak, ahol a Győri Tollaslabda Egyesület a második helyen végzett a Székesfehérvár mögött, megelőzve a Dunaújvárost. Ott jártunk, forgattunk és készítettünk egy színes kis összeállítást a csapat találkozóról. Ez a verseny, ez a Magyar Tollaslabda Szövetség által szervezett országos csapatbajnokság, harmadik osztályú csapatbajnoksága. 3 csapat van, a Fehérvár badminton, illetve a
Dunaújváros Danubius Sportegyesület, valamint a Győri Tollaslabda Egyesület. Egy csapat találkozó 5 mérkőzésből áll. Van egy férfi egyéni, egy női egyéni, férfi páros, női páros és egy vegyes páros. Az a csapat nyeri a csapattalálkozót, aki ebből az 5 meccsből többet nyer, és 2 forduló van, aki az első lesz, az osztályozót játszik a másodosztályban való feljutásért. Egy ember az maximum 2 mérkőzésen szerepelhet egy csapattalálkozón, tehát legalább 4 ember kell, hogy egy csapat összeálljon, 2 férfi, 2 nő természetesen. Minden, akárcsak ugyanúgy az kardja, tehát minden helyzetből tud olyat ütni a játékos, hogy ne legyen kiszolgáltatott helyzetbe. Nem szabad az X-et adni, illetve akár, hogyha ő ki van szorítva, akkor is olyan hátra tudja ütni, hogy az ellenfél ne tudjon abból kezdeményezni. Ezt tényleg csak gyakorlással lehet elérni, és az, hogy minél több ellenféle játszom, hogy érezze, hogy ki ellen mi a nyerő ütés, vagy a nyerő pozíció. Itt nincsen korosztályi megkötés, ez felnőtt versenynek minősül. Mondjuk úgy, hogy fönt vagyunk a térképen. Tavaly neveztünk először a csapatbajnokságba, akkor 4 csapat volt, 4-ek lettünk. Nem mi vagyunk az esélyesek. Momentán én vagyok most a legjobban jegyzett győri játékos, de ez majd változhat. Itt akik vannak, főleg a fiatalok, ők az utánpótlás krémjéhez tartoznak alapvetően, tehát valaki serdülő vagy ifjúsági országos bajnokságon első helyezett, vagy itt azért mondom a dobogós helyezéseken szerepelt. Tollaslabda után ultramaraton, méghozzá Bécs-Pozsony-Budapest ultramaraton, amelyet 22. alkalommal rendeztek meg. A több mint 300 kilométeres verseny életében Győr ezúttal is kulcs szerepet játszott, hiszen a 0. napon itt regisztráltak a versenyzők, a szombati befutó után pedig vasárnap az Etópark parkolójából indult tovább a több mint 300 versenyző. A 22. alkalommal megy az a verseny, de új tím, új csapat szervezi, ez már a új felállásban a második alkalom. Itt azért a tömeget akarjuk megszólítani, nem elsősorban profi futókat, hanem amatőröket, futáskedvelőket, kerékpáros túrázókat, és arra akarjuk, hogy ez az 5 napos együttlét egy igazi nagy happening, egy igazi nagy sportbaráti találkozó legyen, annak a jegyében zajlana. Az igazi célja az, hogy jól érezzék magukat az emberek, tehát együtt legyenek, barátkozzanak, az 5 nap nagyon-nagyon összehozza és nagyon együtt tartja őket, barátságok szövődjenek, sztorizgassanak, régi és új emberek ismerkedjenek meg, legyen egy élmény. Már nem az első alkalom, hogy itt vagyok, és ugye nem áll messze tőlünk az, hogy fussunk, és hát ez, hogy a bajnok csapatok már évek óta részt vesznek ezen a futóversenyen, én is itt vagyok már több alkalommal. Nagyon szeretjük a kihívásokat, és azt gondolom, hogy ezek ilyen emberpróbáló
kísértek számunkra, hogy végig menjünk ezeken a távokon. Nagyon szeretjük, visszajárunk, egyrészt a hangulat miatt, másrészt meg ebben az időszakban általában alapozunk, és tehát az a futás az mindenkinek nagyon sokat számít. Egész jól tudtuk eddig abszolválni a feladatot, a csapatunk eddig tényleg nagyon szépen menetelt, mindenki megteszi a magáét, nekem ma van a pihenő napom, úgyhogy ma csak kerékpáros kísérő leszek, úgyhogy majd Tatától folytatom tovább a kocogást. Melyik a nagyobb élmény? Össze lehet hasonlítani egy olimpiai bajnoki aranyérmet, illetve azt, hogy az ember leküzd 330 kilométert? Azt gondolom, mind a kettőnek megvan a maga szépsége. Természetesen, amikor az olimpián kell versenyezni, az egy picit más értéket ad az egésznek. Itt viszont inkább az emberségesség jön elő, hogy igazából itt meglátjuk, hogy valóban emberek vagyunk, és amikor odaérünk egy-egy olyan holdponthoz, ugye itt hosszú távú futásokról beszélünk, azért óhatatlanul vannak olyan állomások a futás közben, amikor át kell lépni önmagunkat. És hát ezért vagyunk élsportolók, mert nem adjuk fel, tehát végig küzdünk, és ezt a küzdő szellemet látjuk mindenkin, akit nem csak futva, de kerékpárral végig megy ezen a távon, hogy azért tényleg vannak holdpontok, jól jönnek a frissítő állomások, és a csapattársaknak a buzdítása, egy-egy csapat elhagyása mindig lélektani előnyt ad számunkra, amikor úgy érezzük, hogy valakit be tudunk fogni. Úgyhogy tényleg ennek ez az élménye az, hogy egy olyan kihívás elé állítjuk saját szervezetünket, amelyeket le kell tudni küzdeni. Műsorunk második felében pedig futszállal fogunk foglalkozni, hiszen a Rába Eto FC nem is olyan régen a Futszál Kappa Futszál Bajnokok Ligája elit körében ténykedett, és tette ezt eredményesen, hiszen nem kapott ki, egyszer győzött és két döntetlent játszott. Ebből az alkalomból két meghívott vendégem itt ül velem szemben, dr. Ducskó Zoltán, a Rába Eto FC ügyvezető elnöke, illetve Balázs Zoltán, a Rába Eto FC világválogatott kapusa. Köszöntelek benneteket a műsorban. Mennyire sporttörténeti a siker? Hát a magyar csapat ebben a lebonyítási szisztémában nem ért el ilyen eredményt, tehát mi szerepeltünk így a legjobban, kevés kellett a még nagyobb sikerhez, de én azt gondolom, hogy így is büszkék lehetünk magunkra. Tehát amit elterveztünk, azt helyek közben megcsináltuk. Belülről a pályáról mondhatjuk, hogy egy hajszál hiányzott? Ugye a második mérkőzésen az a kapufa befele pattan, akkor egészen máshogy alakulhatott volna a továbbjutásunk. Nagyon jó csapatok ellen játszottunk. Isten igazából, hogyha a csoport előtt a futszál társadalomból valaki azt mondta volna, hogy 5 pontot szerzünk ebbe a csoportba, akkor aláírtam volna. Így utólag egy kicsit keserű a számíze, hiszen ez a hajszál, ez ha befele pattan, akkor továbbjutottunk volna. De hogyha azt mondják, hogy 5 pont és továbbjutás? 5 pont és továbbjutás, hát akkor persze, azt is aláírtam volna. Kevés hiányzott a Final Four-hoz, tavaly pedig ugyanígy az elit körben szerepelt a csapat. Mondhatjuk, hogy arra a teljesítményen azért sikerült rátenni egy lapáttal? Hát, igen, tehát tavaly 3 pontot szereztünk. Mondjuk a sors fanyarú humora, hogy tavaly is az utolsó lapon még, ha esetleg megvertük volna Marosvásárhelyet, lett volna az eredmények szerencsés alakulása esetén továbbjutás a Final Four-ban, de nem így alakult. Nyilván pontban is többet szereztünk, játékban, minőségben is előre léptünk, mindenkit nagyon elismerően szólt a csapat teljesítményéről. Hát ugye nagyon nagy ugrás lett volna, mint szoktam mondani, hogy lépésről lépésre építkezünk, tehát ugye idejében megnyertük a mérundot, az alapkört, tavaly csak másodikként jutottunk tovább, nagyon jól szerepeltünk az elitkörbe, és hát a Final Four ez még egy lapáttal rá kell tenni, úgy tűnik. Én azt gondolom, hogy nagyon sokat elemeztük már azóta, mióta hazaérkeztünk a mérkőzéseket, a statisztikákat. Én úgy gondolom, hogy egy év múlva egy ugyanilyen csoportot meg tud nyerni a Rába Eto. Zoli?
egy év múlva? Természetesen nagyon sok tapasztalatot gyűjtöttünk, és úgy gondolom, hogyha egyben marad a társaság, egy-két játékos erősítésnek érkezik, akkor mindenképpen esélyesei leszünk az elitkörnek. Jó, akkor nézzük meg ezt a bizonyos elitkört. Jól készítettünk egy rövidebb összeállítást, és akkor együtt megnézzük a nézőkkel. A Rába Eto FC Benfica elleni nyitó meccse, amelyen végül óriási szenzációra 3-3-as döntetlent értek el a zöldfehérek. Sajnos a meccs góljait nem tudjuk megmutatni, mert a felvételt készítő grúz kolléga az igényesség terén mondjuk úgy kihívásokkal küszködött. A portugálok harmadik találatát, illetve a mieink szépítőjét is csak félig sikerült elkapni. A lényegen ez azonban nem változtat. Juanra, Fábio és Ramada góljaival az elitkör talán legnagyobb meglepetését okozta az Eto. A házigazda Iberia Star ellen ugyancsak döntetlent, egy 2-2-est játszott a magyar bajnok. Ezen a meccsen Drót és Luke voltak eredményesek. Végül a záró találkozón az olasz Luparense ellen Fábio 2 és Luke 1 góljával 3-2-re győztek Marco Anhulo tanítványai. Vagyis az Iberia Star Benfica meccsre maradt a továbbjutás kérdésének eldöntése. Sajnos a házigazdák győztek, így ők jutottak a Bajnokok Ligája Final Four-jába, ugyanakkor a mieinknek nincs okuk a szégyenkezésre, például nem kaptak ki, ami nagyon nagy szó, mindemellett pedig csak egy hajszál hiányzott, és ki tudja, legközelebb talán az is meg lesz. Ez volt tehát az a bizonyos összeállítás a futszálosok elitkörben lévő kalandjából. A bejátszásból ugyan szövegben nem derült ki, de képben láthatták a nézők is, hogy megint csak egészen szenzációs formában védtél. Mondhatjuk világválogatott formában. Igen, hát köszönöm szépen. És igazából próbáltam lelkileg, mentálisan is felkészíteni magamat. Tudtuk, hogy nagyon jó csoportba kerültünk, és hogy hát gondoltam, hogy nagyon sokat fognak kapura lőni. Így próbáltam oda arra az időpontra időzíteni a formát, szerencsére jól jöttem ki belőle. Mennyire jellemző az mondjuk futszálban, mint ami kézilabdában, hogyha az ember előtt, a kapus előtt egy jó védőfal van, akkor sokkal könnyebb? Természetesen hasonlóan védekezünk egy-egy lövésnél, mint a kézilabdával. Bizonyos szögeket a védő zár le, és azt látja a kapus, tehát a másik oldalt próbálja a kapus. Úgy gondolom, hogyha jó az összhang a kapus és a játékosok között, akkor könnyebb védeni, illetve könnyebb védekezni. Akkor menjünk sorban végig a meccseken, jó? Az első találkozó a portugál Benfica ellen. Mondhatjuk azt, hogy már az maga ez a 3-3-as döntetlen világszenzáció volt? Ebb felkapta a futszertársadalom, a nemzetközi futszertársadalom fejét az eredményre. Én úgy gondoltam, hogy nem vagyunk esélytelenek, és a előzetes nyilatkozataimban is azt mondtam, hogyha egy jó eredményt érünk el a Benfica ellen, akkor az a egész futszálkapos szereplésünket megalapozhatja. Ő az UEFA együtthatók alapján az elsőként van rangsorolva az UEFA ranglistán. Ez a korábbi eredmények, a bajnokság erősség az országnak, illetve a előző szezonban a portugál csapatok teljesítmény alapján állítja össze az UEFA. Mi úgy gondoltuk, vagyis a kollégákkal, amikor beszélgettünk, hogy a spanyol, illetve az orosz bajnok ellen, Barcelona és a Dinamo Moszkva ellen lényegesen kevesebb az esély, mint a portugál bajnok ellen. És hát ez be is igazolódott, hogy tehát amit megkezdtünk Marcos Angulo mesterem munkát, egy úgymond tudatos építkezést, annak meg lett az eredménye, mert én azt gondolom, hogy játékban nem tudtak nagyon felülmúlni minket. Az a két gól, vagyis három gól, amit kaptunk, kettő egyéni hibából következett be, egy pedig egy vitatható téves bíróítélet alapján, és hát
Én azt gondolom, hogy óriási lelkierőre tett tanúbizonyságot a csapat, hogy 3-0-ra se adta föl, és hát vissza tudott jönni a mérkőzésbe, és ezáltal itt az egész teljesítményt befolyásolt ez az eredmény. Akkor nézzük a második mérkőzést, a házigazdák ellen. Tavaly, hogyha jól emlékszem, az elitkörben ugyanígy találkoztatok ezzel a csapattal, és akkor meglepetésre igen elagyabugyáltátok őket. Igen, azon a tavalyi mérkőzésen nagyobb szerencsénk volt. Ugye 10 kapura lövésből azt hiszem 9 bement, valami ilyesmi volt a statisztika. Úgyhogy hát a mostani mérkőzésen is, hogy ilyen lett volna, akkor sima mérkőzés játszhattunk volna, de ugye most már kiegyenlítettebb volt a játékképe. Úgy gondolom nüanszokon múlt a győzelmünk, és sajnos a továbbításunk is ezen. Létezik az, hogy mondjuk a házigazda már külön készült rátok, vagy esetleg kettőzött erővel készült a tavalyi vereség miatt? Hát amikor megérkeztünk, akkor jelezték a grúz csapatból, hogy amikor kisorsoltak minket, akkor fogták a fejüket, mert igen, a mumusuk vagyunk, mert minket nem tudnak megverni. Valóban most se tudtak megverni. Ugye nem is tudom honnan, valahonnan 5 brazilt beigazoltak, náluk az szabad, úgyhogy szinte csak brazil játszott az ő csapatukban. Harmadik mérkőzés, 3-2-es diadal az olasz Luparense ellen, amely szintén hát elég nívós csapat. Hát igen, tehát meg az olasz bajnokság sokkal nagyobb hagyományokkal rendelkezik a futballbajnokság, mint a magyar. Én azt gondolom, hogy mindenképpen nyerni szerettünk volna, egy két gólos különbségű győzelem esetén, eredmények szerencsés alakulása esetén tovább juthattunk volna. Hát mindent megtettünk az utolsó napon azért, hogy gyakorlatilag a magunk javára fordítsuk a mérkőzést. Egy góllal nyertünk ugyan, én azt gondolom, hogy ez is egy óriási siker. Az utolsó mérkőzésen már a fáradtság jelei azért látszottak a csapaton is, de ennek ellenére én azt gondolom, hogy egy óriási fegyvertény, hogy még így is meg tudtuk nyerni ezt a mérkőzést, aminek azért is nagy jelentősége van, hogyha az idejében ismét sikerül megnyerni a bajnoki címet a UEFA együtthatóknál, ez a győzelem még előnyösebb rangsort fog jelenteni. Ami mit jelent? Hát most 17-ek voltunk az európai ranglistán. Én azt gondolom, hogy a 10-be előre fog egy 7-8 helyet lépni a csapat, és hát gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy első vagy második alapos lesz. Ugye idén a harmadik alaposak voltunk, és hát nyilván ez determinálja, hogy könnyebb ellenfeleket kaphat a sorsolásban, és mondjuk egy mély rundból sokkal könnyebb lesz a továbbjutás, mint az idejében. Világos. Mondhatjuk azt, hogy ezeknél a mérkőzéseknél gyakorlatilag fordítva, tehát bárhogy is alakulhatott volna a mérkőzés, tehát arra gondolok, X-nél értelemszerűen fordítva is X, de tehát hogy annyira jó ellenfelek vannak itt már, hogy egy esetleges vereségből ugyanúgy lehet győzelem, vagy esetleg fordítva? Valóban így van. Úgy gondolom, hogy az elit körben az is a neve, hogy elit, ott már nagyon jó csapatok vannak, és hát az összes csapat előttünk volt kvalifikálva, tehát előrébb a rangsorba előrébb helyezkedett el. Én úgy gondolom, hogy ezek a csapatok voltak a mérkőzések esélyesei, és mi nekünk be kellett bizonyítani, hogy jobbak vagyunk náluk. Úgy gondolom, hogy a olaszok ellen ugye a győzelmünkkel ezt be is bizonyítottuk, és az X, a két bravúr X szerintem az is magáért beszél. Tudott-e bármelyik csapat újat mutatni, vagy jó volt a felkészülés Marco Anhulóval? A Benfica ellen tudatosan készültünk, ugyanazt játszották, mint amire készültünk, tehát így egy kicsit könnyebb dolgunk volt. A grúz csapat, hát ezzel az 5 új játékosával, és igazából nem tudtunk ellenük készülni, mert egész más volt a játékuk. Az olasz csapat viszont ott a két meccs alapján, amit láttunk, az alapján próbáltunk egy egész más taktikát alkalmazni ellenük, egy visszaállós zónavédekezéses taktikát alkalmazni, és úgy legyőzni őket. A gólszerzők alapján helytálló lehet az a tézis, hogy gyakorlatilag a légiósai repítették az Etót. Hiszen, ha jól emlékszem, akkor Drót Zoltán volt eredményes a magyarok közül, és az összes többi gólt légiósok ölték. Hát én azt gondolom, hogy jól sikerült megválogatni az idei szezonban a három idegen ligásban, a maximálisan elégedette vagyok a teljesítményükkel, a Fábio Huara és a Izia nagyon nagyszerű teljesítmény nyújtott, de
Én két magyar játékosról sem feledkeznék el. Én azt gondolom, hogy a Lódi Tamás és a Balázs Zoltán hasonlóan kiváló teljesítmény nyújtott. Nem csak azt mondatja velem, mert az udvarosság, hogy itt van az Oli, hanem tényleg világbajnoki, világválogatott formában védett, és a Lódi Tamás csapatkapitányhoz méltóan percadatok, statisztikai adatok, tehát oda tette magát. Amikor mondtam, hogy igazán látjuk, hogy mi az erőlépésnek a oka, vagy hogyan lehet gyakorlatilag a következőben jobban szerepelni, tehát itt a kiegészítő játékosoknak, vagy fiatalabb játékosoknak még hozzá kell tenni egy kicsit, illetve azt is látjuk, hogy egy ilyen négy napos tornára 7-8 minőségi játékossal nem lehet elmenni, tehát legalább egy 10-12 embernek kell lenni, hogy elmentesíteni tudják a meghatározó játékosokat, és ne háruljon rájuk akkora teher, egy mérkőzés alatt többet tudjanak pihenni és jobban regenerálódni, ami esetleg egy jobb szereplést tud eredményezni egy kiélezett szituációban. Hogyan tovább? Mennyire nehéz ilyenkor visszarázódni a magyar szürkeségbe? Hazai porondra gondolok. Hát úgy gondolom, hogy egész más lesz a játék a magyar bajnokságban, ugye. Most már teljes mértékben erre kell koncentrálnunk, vissza kell szereznünk az első helyünket. Úgy gondolom, ez a zserfla, ami le lehet rakva a Magvasiba, ez egy kicsit hátráltatja a játék gyorsaságát. Lehet. Ehhez is most hozzá, hát nagyon tapadós, vaxos ez a gumi padló. Aha. És kicsit lassítja a játékunkat, ehhez is hozzá kell szoknunk, de úgy gondolom, hogy ezzel meg kell birkóznunk, és előre visszaszerezni az első helyünket. A parkettához képest lassabb, nagyobb a súlódási együttható, és így nehezebb itt kvázi egy olyan kombinatív játékot játszani, amit játszik a mi csapatunk, ami sok passzos és gyors helyzetváltásokra van felépítve. Ez egy védekező csapatnak megkönnyíti a munkáját, egy úgymond lassabb felület. Innentől kezdve, hogy egy hajszál hiányzott a Final Four-ba kerüléshez, azt hiszem jogos és alapvető elvárás a csapattal szemben a magyar bajnoki cím és a magyar kupa megszerzése vagy visszahódítása Berettyótól? Természetesen. Én azt gondolom, hogy ezeket a célokat fogalmaztuk meg az év elején. Tehát itt az elit körbejutás volt nemzetközi szinten, magyar bajnokság, magyar kupa hazai viszonylatban. Hát most a játékosok látták, hogy ha kicsi kellett az igazán nagy sikerhez, de az elitkör után van még egy kategória, Final Four, ahhoz még én azt gondolom, hogy idő előtti lett volna, hogy nyilván nem haragudtunk volna meg, hogyha a srácok ezt a teljesítményt sikerül abszolválniuk, de azt gondolom, hogyha így fogunk készülni tovább is a dolgos hétköznapok kapcsán, és mindenki hozzá fogja tenni azt a szükséges pluszt, ami kell a még nagyobb sikerhez, akkor nem elérhetetlenek azok az álmok, vágyak, ami esetleg korábbiakban csak a vezetők fejében fogalmazódott meg, és sokan mosolyogtak rajtunk. Nekünk nem volt akkora meglepetés, én azt gondolom, a csapatnak ez a jó szereplése. Mi bíztunk benne, többször is nyilatkoztunk róla, hogy nem elérhetetlen, csak dolgozni kell szisztematikusan érte, és én azt gondolom, hogy most talán játékosok is elhiszik, vagy elhitték, hogy tudják, tehát meg tudják csinálni, mert alkalmasok rá, tehát képességek alapján. Jó, akkor szerintem legyen ez a végszó. A bajnoksághoz és a magyar kupához sok sikert kívánok nektek, és akkor jövőre mindenki hagyjon itt van egy hajszálat, hát hogyha az lenne a negatív, jó? Hogyha annyi hiányozna hozzá. Urak, köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, önöknek pedig a figyelmet. Ez volt a Revita Televízió sportmagazinjának harmadik kiadása. Egy hét múlva újra jövünk, tartsanak velünk akkor is, a viszontlátásra. A műsorvezető öltözetét a világmárkákat is forgalmazó Griff Collection üzlethálózat biztosította.